Sziasztok! Én Tünde vagyok, én pedig Niki, és ez itt a Pontos Vesző Vesző. Paripa. Mai videónk egy vlog lesz, mégpedig a Margó Fesztiválos élményeinket és beszerzéseinket fogjuk megosztani benne. Tartsatok velünk! Pontosan 2 évvel ezelőtt voltunk először, és eddig egyszer a Margó Fesztiválon, ami nekünk nagyon nagy élmény volt, és nagyon sok szerzővel ismerkedtünk, majd aki utána jelentős lett. És tavaly ugye nem volt egyáltalán, és viszont ez az őszi volt az első alkalom, amikor újra külföldi szerzőket is meg lehetett hívni a fesztiválra élőben. És úgy alakult, hogy úgy tűnik, hogy mind a 4 napon ki leszünk kénytelenek látogatni a fesztiválra, mert mindig lesz valami, ami érdekel. Szóval ma meg volt az első napja, és ma 2 program is volt, ami érdekelt. Az első az egy olyan szerzőnek az új könyvének a bemutatója, és beszélgetés volt, akit évvel ezelőtti Margó Fesztiválon ismertünk meg, és ez Sigridur Hagalín Björnsdóttir. Egy izlandi szerzőről van szó, és tőle ugye 2 évvel ezelőtt jelent meg a Sziget a Cser kiadó gondozásában, ami egy ilyen disztopikus jövőt vázol fel, hogy mindenféle kommunikáció megszűnik Izland és a külvilág között, és hogy mi történik, ha ez az ország, Szigetország ugye teljesen elszigetelődik. És mi nagyon-nagyon szerettük azt a könyvet, és most ez az új könyve, a Szent Szó, ami arról szól, hogy... Egyébként a főszöveg nem mond el annyira sokat belőle, mint amennyit a beszélgetés során kiderült. A főszöveg csak annyit mond, hogy egy fiatal nő eltűnik az otthonából, és az újszülött gyermekét magára hagyja, vagyis hát egyedül marad, és az ő testvére, fiú testvére neki áll megkeresni. És van egy mondat, hogy a rejtély megoldásához egy idegen világban kell követni a nő nyomait, és meg kell küzdeni a család nem mindennapi múltjával. Tehát itt talányos. Igen, ez nagyon talányos. Főleg azok után, amiket a szerző elmondott a beszélgetés során. Egyébként nagyon örültünk neki, hogy újra meghívták őt és John Kamen Stephensont, mert mind a kettőket nagyon szeretjük. Úgyhogy nagyon érdekes élmény volt az, hogy 2 éve is az ő előadásaikon voltunk, és most is. És Sigridur Hagalín Björnsdóttir nagyon, nagyon szórakoztató személyiség, és nagyon viccesen beszélt, nagyon jó a humora, és nagyon érdekes dolgokat mondott. Több olyan érdekes momentumát is kiemelte ennek a könyvnek, amiről nem tudtunk eddig, és az egyik az ilyen az például az volt, hogy a főszereplő férfi, ugye ez a fiú testvér, ő diszlexiás, és a lány testvére pedig, ő pedig hiperlexiás, amiről eddig nem is hallottunk, hogy létezik ilyen kondíció, ami azt jelenti, hogy hát kvázi a diszlexiának az ellenpontja, ugye a diszlexia, ami nem tudja processzálni az olvasott szöveget, és a hiperlexia az pedig túlságosan processzálja, de túlságosan beleéli magát, vagy belevonódik, és nem tud a hétköznapi világban élni, csak a szövegen belül.
legalább ezt hallottuk a beszélgetésen. És ez nagyon érdekes, és ennek a kettő dolognak, a kettőjüknek ebből a szempontból kontrasztja is előkerül. Úgyhogy nagyon érdekel, meg nagyon sokat van szó benne általánosságban az írásról és az olvasásról, és ezeknek a fontosságáról. Úgyhogy tényleg a főszöveg nem sokat árult el. Igen, a főszöveg az egyik eléggé egy ilyen generikus, nem tudom, északi krimit vagy thrillert akár sejtetni. Megfogalmazták egy családregény, thriller, igen, de hogy én azt remélem, hogy mint ahogy a Sziget is több volt, mint egy ilyen basic disztópia, ez is több lesz, és ilyen szempontból az jó, hogy mi már ismertük őt, és tudjuk, hogy ki és hogyan ír, és tudjuk, hogy többet lehet várni ettől a könyvtől, mint amit a főszöveg mond. A következő szerző, akitől a beszélgetést megnéztünk, és akinek a könyve érdekelt minket. És egyébként elég kevés idő volt így a két beszélgetés között, úgyhogy dedikáltatás is volt, úgyhogy kaptunk szép izlandi dedikálást, és hogy sikerült visszaérni a következő beszélgetésre. Szóval Jennifer Tége, a Nagyapám engem agyon lőtt volna című könyve, ami egy tulajdonképpen memoár, és arról szól, hogy ő ugye egy német hölgy, aki félvér, a borítóról ilyen messziről talán nem annyira feltűnő, tehát ugye félig fekete, és már 38 éves korában tudta meg egy fura véletlen folytán, hogy aki a nagyapja, vér szerinti nagyapja, mert egyébként örökbefogadó család nevelte fel 3 éves korától, tehát aki a vér szerinti nagyapja, az egy náci tiszt volt, és az egyik tábornak a vezetője volt, és ennek a tudásnak a feldolgozása, és ezeknek az élményeknek a feldolgozása, illetve a többszörös identitásnak a kérdése, illetve az ezzel való együttélésnek a kérdéseit feszegeti sokat. Nagyon érdekes egyébként, hogy a könyvnek itt fel van tüntetve egy másik szerző, akiről nem volt szó egyébként a beszélgetésen, Nicola Szelmáj. Igen, tényleg ez nagyon érdekes, hogy meg sem említett. Hogy mennyire érdekes, mert ugye a felolvasásokból mind a két könyvnél voltak felolvasások, egyébként azt nem mondtuk, hogy a Szent Szónál ott a szerző is olvasott fel izlandiul, és akkor egy másik részletet pedig más valaki, nem magyarul színész olvasta fel. Szóval, hogy ez a másik szerző, aki fel van tüntetve, ő egy újságíró, és a felolvasáson olyan részleteket hallottunk, amik mind a kettő E/3-ban volt megírva, és ilyen nagyon tényszerűen és távolságtartóan, tényleg mint egy tényirodalomként mondott információkat egyrészt a szerzőnek a nagyanyjáról, amikor megismerte a nagyapját, másrészt pedig a szerzőnek a kis gyerekkoráról, amikor örökbe fogadták. És ez nagyon fura volt, hogy például a nagyanyját azt mindig jellemzően a teljes 3 nevével említette, és nagyon fura volt ez, hogy így csodálkoztunk, hogy hát nem E/1-ben írta meg mondjuk a saját memoárját, és aztán amikor az előadás után megvettük a könyvet és belenéztünk, akkor láttuk, hogy de hát amúgy kapásból E/1-jel kezdődik, meg több helyen is vannak benne E/1-es részek, és akkor így, szóval én most így azt valószínűsíteném, vagy hát arra jutottunk, hogy valószínűleg az E/3-as részek azok, amikről ő nyilván önmaga élményekét nem tudhatott, és amik itt tényszerűen le vannak írva azért, hogy tudjuk a hátteret, amiket ő is nyilván ilyen információként jutott hozzá, és akkor el tudjuk képzelni, hogy valószínűleg akkor az újságíró írhatta ezeket a részeket. De ez majd valahol biztos ki fog belőle derülni valamilyen elő- vagy utószóból, vagy valahol. Egyébként vannak a könyvben még helyenként fotók is, ugye, amik így a családját rajzolják meg így a tábor. Stb. Egyébként volt szó ezekről a fotókról a beszélgetésen is. És nagyon, nagyon, nekem nagyon szimpatikus volt a szerző, meg nagyon tetszik a hozzáállás a dolgokhoz, és szerintem nagyon érdekes ez a,
kérdés, hogy ugye most feldolgozni ezeket a dolgokat valakinek a családjában. Arról még nem beszéltünk, hogy mennyire furcsa volt számunkra az, ahogy most megérkeztünk a Margóra, mert 2 éve, amikor voltunk, akkor tele volt az egész épület, és nagyon sok ember Nem, volt, és standokkal is a tele volt, standokkal meg is, emberekkel is és tele volt. most pedig üres, nem annyira sok ember van, legalább nem tudom, hogy ez most azon múlott-e, hogy ez csütörtöki nap, vagy hát nem tudom, majd meglátjuk. Viszont standok sincsenek, egyedül a Bookline-nak van kint egy nagyobb standja, meg a nyereményjátékos stand, Meg van egy büfé. meg egy büfé, és hogy egyébként viszont üres az egész terület, és nagyon furcsa ez így. Igen, hogy nyilván ez a járványügyi előírások, vagy elővigyázatosságok miatt van így, hogy ne nyomorogjon ott egymás mellett a tömeg. De igen, amúgy lehetséges az, hogy kevesebb ember van, az mondjuk azért, mert akkor mindig bennülnek valahol, és hogyha ha nem, tehát hogy ha ott vannak a standok, akkor végignézelődnek is a bőg a tömeg. Igen, a beszélgetéseken azért elég sokan voltak. Igen. És a Bookline standon pedig leginkább azok a könyvek kaphatóak, amik előkerülnek egy-egy beszélgetés során a Margó Fesztivál ideje alatt, illetve még azon kívül sikerkönyvek Igen. találhatóak meg. Hát akkor ennyit a mai napról, és holnap este is fogunk menni, és majd utána bejelentkezünk a további élményekről. Számukra a fesztivál második napjának, és nagyon-nagyon késő van, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy mivel úgyis ki kell venni a buszra, most fogjuk felvenni a bejelentkezést, és nem otthon. Reméljük, hogy hallani fog belőle valami egyáltalán. Kettő semmit szerettünk volna most is megnézni, és nem egészen úgy jött össze, hogy szerettük volna. De én ezt most nem bánom, az az igazság. Igen. Mert lett jó alternatíva. Ugyanis az történt, hogy valószínűleg elmehetett az áram a Várkert-bazár épületének egy részén, mert kint az előcsarnokban nem volt világítás, és ugye a kultok is csak a saját világításukat használták, és sötét is volt, hogy nem hozzá lehetett a könyveket és meglátni, hogy mit tudtak megnézni éppen. És emiatt a külső színpad, a vásárszínpad, az nem tudott működni, és azért áthelyezték egy kilométerrel alébb egy helyszínre. És ott szerettem volna én különösen, vagy így van, hogy megnézni. Viszont az pont úgy alakult volna, hogy nem tudtunk volna akkor visszaérni a fő dologra, Jón Kálmán Sztefánszonnak a könyvemutatójára, ami az elsődleges volt a mai napon, mert vissza volt ahhoz, és később is kezdték. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy inkább itt maradunk, és talán valami eseményt, amire beülhetünk. És találtunk. Amikor először így végignézegettük még korábban a programokat, akkor ugye láttuk, hogy több helyen is színészek fognak felolvasni, és akkor már így végignéztük arra is, hogy hol vannak esetleg kedvenc színészeink felolvasóként, és itt is volt egy olyan program, ahol az egyik színészek nagyon szeretünk feladnunk a színházban, Porogi Ádám jól olvasott fel. És ez hívta fel a figyelmünket erre a könyvre, és milyen jó, hogy ez megtörtént. Ez a könyv, ez pedig Dani Zoltánnak a Rúd Rekord című könyve. A háború előtt nem kellett a szabadkai üzleteknek a rózsánk. Mert nekünk csak szabadföldi rózsánk volt, ami nem olyan hibátlan, mint az üvegházi rózsa. Nyomokat hagynak rajta a rovarok, a viharok és az égető nap. A virágüzletek ezért a háború előtt csak üvegházi rózsát árultak, szabadföldi rózsát nem. Az igazság az, hogy a háború előtt meg sem próbáltuk eladni nekik a rózsánkat, mivel abban az időben még csak a rózsatöveket árultuk, a vágott virágot nem. Ezrével nyíltak és virágoztak és hervadtak el a földünkön a rózsák, mégse szedtük le őket, mert a németeknek dolgoztunk, akiknek erős rózsatövekkel lettek, nagy bokrok, vastag ágak. Ezért magunknak sem nagyon szedtünk virágot, hogy több ága maradjon a rózsáknak. És a háború előtt tényleg nagyon erősek voltak. Nagy bokrok, vastag ágakkal. Érdekes volt a történet, mert innefele jövett, amikor ezt kitaláltuk, hogy jó, akkor üljünk be valami másra, akkor néztem meg,
a fülszöveget, amit kiírtak erről a könyvről, és így felolvastam vele pár mondatot, és így mondom mindenek, hogy na ezeket teljesen elvesztett engem. És aztán helyszínen beleolvastunk a kultnál, beleolvastam. Én is, előtte. Igen. És mondtam, hogy na az első mondattal teljesen megvett. és hát végül is aztán a beszélgetés az teljes mértékben meggyőzött arról, hogy nagyon, nagyon szeretnénk mi ezt a könyvet. Igen, volt egy olyan pont a beszélgetésben, amikor a szerző elmesélte, hogy neki milyen érzés volt felépíteni a könyvet, ami tulajdonképpen nem is úgy építkezés volt, mert sokkal inkább egy ilyen fencer módon. De hogy ugye, amikor a történet szálakat felírta, akkor ilyen félkör ívekkel így egymás után következtek. Igen, és hát ugye a rózsáról szól, és minden a rózsák köré építkezik, és hogy ezekből aztán így, már ahogy így utalatta, összeállt egy rózsának a képe, tehát hogy igazából ez egy rózsa szerkezetű könyv, mert nagyon esélytem magam. És nagyon volt egy felolvasásokban, nagyon belsőségesnek tűnt a könyvnek a hangulata, és egy ilyen tudott folyammal narrálja le, nagyon életközeli narrációval, ami szintén nagyon tetszik. Úgyhogy teljesen megvett magának ez a könyv, és meg is vettük. Igen, és hogy ahogy elmagyaráztam, hogy milyen a szimbolikája, és hogyan építette fel, így többféle szempontból hogyan gyűjtötte össze az azonos összetartozó dolgokat, és építette fel rá ezt a regényt 7 év alatt egyébként, mert annyi ideig írta, hát ez nagyon csodálatos volt, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok rá. Most egy még el a sorbaállás. Ja igen, és akkor ugye mondták, hogy de tök jó, mert utána meg lehet venni, és akkor rögtön lehet dedikáltatni is. Csak az volt a baj, hogy rengeteg ember volt. És Miki sorba állt megvenni a könyvet, én pedig beálltam a dedikáló sorba, ami egyébként nem volt túl hosszú sajnos, de mint kiderült, többen szintén most vették meg a könyvet, tehát még gyűltek hozzá, és akkor így mindig engedtem magam elé az embereket, hogy csak nyugodtan, mert nekem még nincs könyvem, úgyhogy így történt, és körülbelül akkor, amikor sorra kerültünk, hát egy valaki volt előttünk, és akkor érkezett meg Miki a könyve. Igen, nagyon-nagyon hosszú volt a sor, hogy így mentem, ez még mindig a vásárlósor? Még mindig a vásárlósor? Nem hittem el. És közben meg ugye már nagyon nagy sor állt a Stefanson kutatóhoz a teremhez bejutás az is. Tehát, hogy így egyszer három helyen már nem tudtunk lenni, de aztán végül bejutottunk oda is. Egyébként teljesen tele volt a terem, plusz égeket kellett behozni. És meg a lépcsőn is ültek, igen. És még kint is maradtak. Elhatároztuk, hogy holnap a Szolál nyilvánmutató előtt jóval előtte itt leszünk, hogy legyen vásárolni, és sorban állni, és mindenre legyen idő. Szóval ugye ennek a legjobb könyve az, amit most szereztünk rá. Ezt ugye ma vettem át konkrétan az olvasókboltjában, de egyébként a beszélgetés elsősorban az Auszta, amit Thomas Lérend meg a jelenkor kiadónál ennek a könyvnek kapcsán volt. És nagyon szórakoztató volt, nagyon vicces történeteket mesélt most is. És ja, nem ezzel a műszünk. És igen, hát Stefanszorról szerintem most nem vagyunk beszélni, mert már nagyon sokszor elmondtam róla, nagyon sok mindent. Hello! Happy to be here. I'm sorry I was late. Me and my wife, we had the trouble to get a taxi and we were at some restaurant and the waiter forgot to call a taxi. And then we went to a hotel and we had to, there was a bloody fight against some elderly German people who were also waiting for the taxi. And we had to throw them in the river. I think someone picked them up. I'm very lucky. I have two wonderful publishers in Hungary, and also I have two wonderful translators. And one always has to remember that you know we can do nothing without translators, and good translators are extremely, extremely important always. Not only for me, but you know, for all the readers and for all the
De nagyon sokan maradtak a dedikálásra, és eléggé előzönlötték a dedikáló pult előtti teret, úgyhogy a lépcsőről sem sikerült egy jó ideig, kb. Egy órán keresztül álltunk ott, és kb. Másfél óra alatt jutottunk sorra, de ő még valószínűleg még most is dedikál, igen, mert még annyian maradtak. Hát igen, kicsit hosszú volt ez a dedikálás. De közben elolvastunk a Légszombiból egy novellát, és utána meg a saját könyvünkből is olvastunk. Igen, igen, úgyhogy. Hát akkor ez volt a második napja a Margó Fesztiválnak, és majd ismét jövünk délután. Vége van a Margó Fesztiválnak, és igazából már másnap van. Csak egyszerűen annyira fáradtak voltunk szombaton is, és vasárnap is, hogy nem volt energiánk felvenni, és a buszon se kellett, amit szerencsére várni, hogy ott vegyük fel. Úgyhogy most így utólag szeretnénk elmesélni mindent, ami még az utolsó két napban ért minket élmény. Szombaton Irene Szolának a könyv bemutatójára mentünk. Ez volt az egyik legjobban várt program számomra. Már régóta el szerettem volna olvasni a könyvét, az Énekelek, Stáncot jár a hegy című regényt, és eddig nem kerítettem rá soha, de most amiatt, hogy tudtam, hogy jönni fog a Margó Fesztiválra, ezért elolvastam előtte, és nagyon tetszett, és ez egy enyhe kifejezés. Nikinek mondom mindig azóta, hogy mióta azt olvastam, azóta nem annyira találom a helyem, nem tudok olyan olvasmányt találni, ami eléggé leköt ezután. Itt ezen az eseményen találkoztunk Tamarával, a Faltól Falig könyves vlog csatornáról, akinek szintén nagyon tetszett a könyv, és már vártuk, hogy, és nagyon örülünk, hogy végre sikerült személyesen is találkozni. Maga a szerző egy nagyon-nagyon kedves és nagyon pozitív személyiség. Egyfolytában mosolyog, és nagyon sok energia sugárzik belőle. Nagyon-nagyon kedves tényleg. És a dedikáció, az különösen különösen szép lett. Kaptunk egy hegyet. És a másik érdekessége még az volt, azon kívül, hogy nagyon, nagyon izgalmas dolgokat mondott arról, hogy hogyan ír, milyen egyéb projektjei vannak, mit jelent számára ez a mű. Egyébként nem tudom, hogy mit írt, mert gondolom, hogy katalánul írta. Igen, de a hegy és a tánc, mármint a címnek az eredeti címéből ítélve, az benne van. Szóval a... Sőt, szerintem ez meg az énekelni. Uh-huh, igen. Szóval az egyik legérdekesebb pontja az volt a beszélgetésnek, hogy amivel rögtön nyitottak, hogy felolvasta az egyik részletet, ami egyébként pont az a vers, amiben szerepel a cím, és ezt felolvasta katalánul, és a beszélgető partnere pedig magyarul. Énekelek Lankának, Csúcsnak, Mezőnek, Csalánnak, Bazsózsának, Szedernek. Énekelek, mint aki kertet művel, asztalt farag, házat épít, megmászta a hegyet, diót teszik, meggyújtja a tüzet. Mint a jó Isten, ki állatot s növényt teremt. Én énekelek, s dalomra táncot jár a hegy. Canto a la vessant, al cim, al prat, a les ortigues, al roser bord, a les marzer. Canto com qui fa hort, com qui talla una taula, com qui aixeca una casa, com qui fresca un pujol, com qui es menja una nou, com qui encén una brasa, com Déu creant els animals i les plantes, canto jo i la muntanya balla. Illetve az még volt egy érdekesség, hogy a szerzőnek van egy olyan projektje, hogy azok a regények, amiket nem írtam meg, vagy nem fogok megírni, és hogy ebben gyűjt ilyen ötletet. Igen, hogy nagyon részletesen kidolgozza. Helyszínekkel, szereplőkkel, mindenféle információkkal, és aztán elteszi, és nem írja meg. Annak ellenére, hogy úgy készültünk, hogy valószínűleg ez az esemény is nagyon nagy érdeklődést
fog vonzani, és teltházas lesz. Ez sajnos nem így volt. Persze ilyen szempontból jó, hogy így nem kellett aggódni, és befértünk, és nem az történt, ami az előző nap a Stefánszon beszélgetésen, hogy voltak emberek, akik be se jutottak, viszont remélhetőleg, hogyha legközelebb jön a szerző esetleg, akkor már őt is többen megnézik. Szombati napon a másik bemutató, amire még elmentünk, az Alex Schulmannak a Túlélők című könyvének a bemutatója volt. Ezt a könyvet én már pár hónappal ezelőtt láttam, és már akkor így érdekelt, de most emiatt, a bemutató miatt vettük meg konkrétan. Az énekelek és táncot járóhely, az ugye már azt már megvolt egészen a könyvhíd óta. Tehát ő egy svéd szerző, és mint megtudtuk, ez a könyve, ez egy önéletrajzi ihletésű, vagy hát önéletrajzi elemeket vitt át ebbe a fikciós történetbe, mert hogy egy olyan családról szól, ahol van három ivér, és az anyjuk az meghalt, vagy mi? Nem, éppen az anyjuk temetésére gyűlnek össze, mert egy ideje már nem találkoztak. És hogy gyerekkorukban történt valami, ami elválasztotta őket, de nem feltétlenül emlékszik mindenki, hogy mi, vagy nem lehet tudni, hogy mi. És hogy ezeket próbálja fejtegetni, és nagyon izgalmasan hangzott ugye már ez a koncepció. És nagyon érdekes volt a beszélgetés, ugyanis nem csak a szerző vett rajta részt, hanem a másik Kitty, pszichológus is, és mégpedig azért, mert nagyon sokat foglalkozik a könyv az elfojtott vagy megreált emlékeknek a kérdésével, és nagyon sokat beszélgettek erről, illetve traumafeldolgozásról, meg nagyon sok egyéb ehhez kapcsolódó dologról a szerzővel. Nagyon ilyen belsőséges történeteket osztott meg velünk. Igen, ugyanis neki ugye azt hiszem volt már korábban három vagy négy könyve svédül, amik, ha jól értettem, akkor mind önéletrajzi könyvek voltak egészen konkrétan. Igen, hogy azt tudom, hogy volt egy, azt hiszem, talán a szüleiről, valamelyik lehet, hogy az apjáról, nem tudom, meg a nagyszüleiről is egy, nem tudom, hogy a harmadik az mi lehetett, így mondták szerintem. Igen. És ugye ez is önéletrajzi elemeket tartalmaz, és nagyon, nagyon érdekes volt egyébként az, ahogy arról beszélt, hogy ahogy megfogalmazta azt, hogy mi az igazság, és nagyon-nagyon tetszett ez a mondata, hogy azt mondta, hogy az önéletrajzi, vagy az igaz történelem alapuló dolgokban nagyon sok a hazugság, és a kitalált fiktív történetekben is nagyon sok az igazság, és beszélt arról is, hogy talán így bátrabban mer leírni olyan dolgokat egy az egyben, amiket egy valódi önéletrajzban, vagy igaz történet megírásában nem merne, és nem feltétlenül úgy, ahogy azok az események megtörténtek, hanem úgy, ahogy az érzés igaz volt az ő életében. Pszichoterápiájából is hozott részleteket, hogy mit dolgoztak fel, milyen módszerrel, és ez is nagyon izgalmas volt. És amúgy ő is egy nagyon-nagyon szimpatikus és nagyon kedves embernek tűnik, igen, így a beszélgetés alapján. És vele éreztem úgy, hogy ha amúgy nem érdekelt volna a könyv, akkor is valószínűleg megvettem volna, mert annyira meghozta a kedvet hozzá, meg így ez tényleg az egész személyiségével gyakorlatilag eladta. És egyébként azt tudtuk meg még róla, hogy ő a hazájában egy nagyon sikeres podcastet működtet már évek óta, úgyhogy ő nagyon ismert volt már azelőtt, hogy elkezdett írni. I mean, first of all, thanks for having me. Thanks for inviting me to Budapest. It's fantastic to be here. And I need to say, first of all, since I've been out in the different kinds of parts of Europe talking about the book, and there have always been main stages like this with an audience where everyone was about 50 years old. And here we have an audience that's everyone is like 40 or below.
And I can't believe it. I mean, it's the most crazy thing I've ever saw. So young people interested in books. I'm deeply moved by it, because in Sweden it's like all the old people, they read, and then they die, and the young people, they don't, and then we have no readers left. Here it seems it's the other way around. The old people, they don't read. Never mind, they're going to die anyway. And then you, the young people, are readers. That makes me so happy. És vasárnap három eseményre is kilátogattunk a Margó Fesztiválon. Az első, ja, arról nem tudunk semmit menni. Az első, ez a Zsoldos Dénak a díjátadója volt, illetve beszélgetés a nyertesekkel. Ugye ez a pandémiás helyzet miatt a 2020-21-es díjakat azt összevonva ítélték meg, illetve most került fizikálisan sor az átadásra, és ugye négy kategória van igazából, mert ugye van a regény, van a novella, illetve van a fordítás, és van a negyedik, ami a közönségdíj, de igazából három, és akkor ez alatt a beszélgetés alatt párosával kategóriánként interjúolták meg a nyerteseket. De hogy csak három kategória volt igazából, mert ugye a közönségdíj az egyik képen össze volt, ugyanaz nyerte ki ugye a regényt, Markovics Botond, alias Brandon Hackett, és aki pedig a másiknak a közönségdíjasa volt, Szélesi Sándor, ő pedig nem tudott részt venni sajnos a rendezvényen, úgyhogy emiatt így kerültek párba a beszélgetések. És ugye a regényt azt Brandon Hackett nyerte az Eldobható testekkel, és most kell tenni a pedig ugye az Éhhelyisből. A novellát ezt ugye Söpsi László a Rossz beszéddel és Veres Attila a világhelyreállításával, mindkettő az adott évi év magyar science fiction és fantasy novellái kötetben jelent meg. A fordítás kategóriában pedig Gépogár Edit fordítása a Napmagjához, Johanna Színészállótól nyert díjat, illetve Molnár Berta Eleonóra pedig a Piranézi, Susan Fek Piranézi-nek a fordításáért. És ez a része egyébként különösen érdekes volt számomra a beszélgetésben, mert egyrészt szerintem nagyon örvendetes és nagyon fontos, hogy fordítók is kapjanak díjat, és beszélgettek is arról, hogy mennyire fontos munka igazából a fordítók, és egyben mennyire egy láthatatlan munka, mert hogy akkor végzi jól igazából a fordító a munkáját, ha láthatatlan marad, és nem tűnik fel a hétköznapi laikus olvasónak, aki nem a könyvszakmában dolgozik, hogy itt most egy fordításról van szó, és nem eredeti nyelven olvassa, nem tűnnek fel neki olyan furcsaságok, ami miatt el kéne gondolkozni ezen, de hogy egyben emiatt mennyire hálátlan is az, hogy ugye mindig nem gondol bele az olvasó, én is viszonylag ritkán gondolok bele, hogy amúgy mekkora munka igazából lefordítani egy könyvet, és mennyire meghatározza azt, hogy ez a könyv az mennyire, milyen formában mennyire jól lesz befogadható a közönségnek, és mennyire lesz sikeres. És egyébként pont ilyen könyveknél, mint amilyen a Piranézi, aminek, vagy a Napmagja, ahol mind a kettőnek nagyon különleges valamilyen szempontból a narráció, pont ilyen könyveknél eszembe jut, hogy igen, ez kihívás a fordítónak, de hogy ez nem csak az ilyen helyzetekben van ugye így. És azért is kapták egyébként a díjat, mármint hogy ez a kiemelkedő megoldások. Igen, úgyhogy ez szerintem egy nagyon szuper dolog, hogy ebben a kategóriában is vannak díjak. És a másik kettő beszélgetés is nagyon érdekes volt. Amit nem olvasott egyikünk sem ezek közül, az ugye a Brenda Nekitnek a könyve, azt még nem olvastuk. A Napmagját sem olvastuk még. Igen, úgyhogy de a többi azt mind olvastuk. Ez nagyon érdekes volt. Ezután az esemény után nem volt dedikálás, de igazából ami regény nekünk megvan, az mind dedikálva van már ezentől. Na nézzük, akkor menjünk is tovább, majd mindjárt arra is rátérünk. Következő program az a Transgenerációs Történetek című könyvhöz kapcsolódott, ami a HVG könyveknek egy idei kiadványa, és ez egy több szerzős könyv, ami konkrétan ugye transgenerációs, különböző esetek
ről esett tanulmányok tulajdonképpen transzgenerációs traumák kapcsán, és különböző szerzőknek, a pszichoterapeutáknak a tanulmányai. Az interjú az konkrétan dr. Koltai Máriával volt, aki az elméleti bevezetőt írta ebben a könyvben, illetve a végére gyakorlatokat, tehát tulajdonképpen ő volt az összefogója ennek, ha jól értem. És a másik résztvevője a beszélgetésnek az nem szerzője ennek a könyvnek, ő dr. Kővári Zoltán volt, aki pedig neki az elsődleges szakterülete, amivel itt részt, vagyis ami itt a beszélgetésben előkerült, az a pszichobiográfia, ami egy olyan fogalom, amiről nem is tudtuk eddig, hogy létezik, de nagyon-nagyon érdekes. Ő egyébként meg irodalomtörténész is, ha jól tudom, meg tehát ilyen több területre is foglalkozik, és a pszichobiográfia az pedig azzal foglalkozik, hogy különböző művészeknek, íróknak, de festőknek, zenészeknek, stb., vagy hát bármilyen híres történelmi személyeknek, de elsősorban olyanoknak, akiknek valami írott művel rendelkezésre áll, a műveik is általában már nem élnek, de őket a művei alapján elemzi ki pszichológiai szempontból, és nagyon érdekes, említették is néhány esetet, ahol például ugye a beszélgetés témája kapcsán konkrétan transzgenerációs traumák fedezhetőek fel, például Kosztolányi és Csárkézánál említettek nagyon érdekes történetet, hogy ők unokatestvérek voltak, és hogy volt egy közös nagyapjuk, és hogy akkor... Patikus volt egyébként. És ugye az a patikusság is nem negatívan megjelenik. Droghasználat például, mérgek esetleg. Illetve, hogy ez a nagyapa, ő úgy született, hogy passzívan a gyilkossága, tehát hogy ahogy belehalt az édesanyja a szülésbe, és hogy érdekes módon az anyagyilkosság, hogy az édesanyára is ugye azt mondják, hogy ez egy ilyen anyagyilkosságnak az analógiája. Illetve, hogy Csárkézának pedig konkrétan van egy ilyen művel, tehát hogy ez milyen érdekes, hogy ebben a családban ez így valószínűsítettően ezeknek a hatásoknak következtében így meg tudott jelni. Meg például Dostojevszkinél mondta, hogy az ő műveiben a szent életűség és az erőszakos gyilkosság, igen, hirtelen felindulás. Igen, az gyakran előfordul, és mint kiderült neki a felmenőiben, több helyen is előfordul mind a kettő. Igen, és egyébként pont ennek a kapcsán is szó volt arról, hogy az mennyire fantasztikus, amikor az történik, hogy egy művész az így ezt ki tudja, tehát ezeket a transzgenerációs terheket úgy tudja feldolgozni magában, vagy hát megpróbálni, vagy egy eszközt találni arra, hogy ezeket kidolgozza magából, ahelyett, hogy beleálljon és megélje ezeket negatív módon, hogy valamilyen művészeti alkotásba tereli ezeket, és hogy például Dostojevszkinél is ezt lehetett látni, és hogy például viszont Kosztolányi és Csárkéza esetében pedig tehát olyan példát lehet látni, hogy ugye az egyiküknek sikerült ebből kilépni, akár a művészete által, a másiknak meg ugye nem. Nagyon érdekes volt, engem nagyon érdekel most ez a pszichobiográfia, nem, tehát viszont utána néztem, és sajnos csak szakkönyveket találtam róla, pedig nagyon érdekelnének ilyen esettanulmányok, úgyhogy már még utakodok, hát ha lehet ilyeneket találni, nagyon biztalmas. A harmadik program, az pedig a jelenkor kiadónak egy kettős programja volt, két szerzőnek az új megjelenése volt, az egyik Sepsi Lászlónak a Termőtestek, a másik pedig Bartók Imrének a Lovak a folyóban. Bartók Imrétől még nem olvastunk semmit, de nagyon érdekelt ez a program, illetve azért hívta fel a figyelmünket, mert hogy ugye Sepsi Lászlóval volt együtt ez a program, és akkor néztünk utána, hogy mi ez a regény, és nagyon érdekes témája van, mert arról szól, hogy van egy író, aki úgy érzi, hogy megírta az élete főművét, de nem ért el vele sikereket, és az ezzel kapcsolatos érzéseit, meg a magyar könyvkiadás és kritikai köröknek az ilyen gunyoros, szatirikus ábrázolása is található a regényben, és emiatt érdekelt nagyon.
És itt egyébként a szerzők olvastak fel részleteket a könyvünkből, és nagyon jól választott részlet volt, az nagyon szívemarkoló volt, így a bukott írónak a szomorúsága. Másik kötet, Termőtestek. Ezt már akkor felvetett a figyelmünket, nem is tudom, ki volt az, akitől hallottuk, hogy ő most egy ilyen könyvön dolgozik, amiben gombák vannak. Nem tudom. De mindig valahol valakitől láttuk, hogy írta, hogy a Sepsi László, hogy egy ilyen dolgozik, és ez fog hamarosan érkezni. Szóval ez pedig tök érdekes, hogy ebben mindenféle fantasztikus maloperáló elemek vannak ebben a könyvben. De közben ugye jelenkor kiadult, tehát elsősorban szép irodalomra pozícionálják. Én amikor kijött egyszer hónapokkal ezelőtt a beleolvasó, ami egyébként szerintem a legeleje volt a regénynek, én már akkor tudtam, hogy szeretném ezt a könyvet, és egyébként is olvastunk Sepsi Lászlótól a novelláit, amik a Gabó novellás köteteiben jelentek meg. Úgyhogy ezt mindenképp meg szerettük volna venni. És ugye ez egy tulajdonképpen egy fiktív helyen, fiktív városban, Högszlingben játszódik. És egy ilyen skandináv noir típusú hangulata van. De közben meg ugye benne van ez a fantasztikum ezekkel a gombákkal, ami egyrészt egy járvány is, hogy így elburjázik az ember teste helyén, és felemészti ez a valami gomba, de közben droghasználat is, ami szintén ezekből a gombákból jön. Tehát nagyon izgalmasan hangzik, és nagyon érdekes volt, mert itt is ugye felolvasott a szerző egy részletet, és abban pont egy ilyen jelenet volt, ahol azon elmélkedett valaki, ahogy nézte ezeket, akiket a járvány elvitt, hogy arról volt szó éppen, ahogy az emberi lét átoldódik, vagy hogy értelmetlen-e is annak az átlényegülése. Illetve nem a szemszög karakter gondolkodott így, hanem hogy megjegyezte, hogy sokan vannak így, akik azt az ad nekik reményt, hogy igazából ez a gombalét majd nekik jobb lesz. Átlényegülnek gombává emberből, nem csak simán meghalnak, és akkor majd az nekik jobb lesz, mint az emberi létnek a nyomorúsága, és tök érdekes, mert most ugyan nem így ezeknek de hogy most több ilyen írás, meg egyéb dolgok kapcsán így az elmúlt napokban pont ez a valami emberiből, valami nem emberivé átlényegülés, az vajon jobb, meg az emberi lét börtönéből kiszabadulás, több ilyen történetet is olvastunk, úgyhogy ez most így visszatérően megjelenik. És megmutatjuk. Ja, igen. És a gombarajzot. A gombarajzot. És vettünk még egy könyvet, ami nem volt itt a szerzője, ez Max Portertől a Lenny, ami szintén a jelenkor kiadónál jelent meg, nem annyira régen, és ő a szerzője a Bálint egy tollas állatnak, és azért nagyon érdekes ez a könyv többek között, mert egy ilyen nagyon érdekes formátuma tud néhány helyen lenni, mint amit a borító is már amire akar utalni, hogy így lefolynak a sorok az oldalakról, úgyhogy nagyon érdekes formaiságot választott a szerző. És amúgy tök nem emlékszem már megint, hogy miről szól ez a könyv, csak erre. Mert én ilyen vagyok, hogy elolvasom a fülszövegeket, rájövök, hogy ezt a könyvet én imádni fogom, ráteszem a kívánságlistámra, ezért használom a kívánságlistát, és aztán abszolút nem emlékszem. Úgyhogy csak az érdekes volt, hogy én ezt a könyvet nagyon akarom. Úgyhogy, de hogy miért is vettünk olyan könyvet a könyvstopp ellenére, ami, mert ugye megfogadtuk, hogy jó könyvstopp van, de Margó Fesztivál van, de Margó Fesztivál 2 évvel ezelőtt is nagyon jó élmény volt, kedvenc könyves rendezvényünk szerintem, úgyhogy ez nem volt kérdés, hogyha ott van valami program, amihez könyvet kell venni, ahhoz, hogy azt dedikáltatni tudjuk, akkor ez meg fog történni. Ennél nyilván nem volt ez, ugyanakkor azért volt ez szükséges, mert a Buklány standja volt ugye most az egyetlen, ami kint volt, és ők most a fesztiválra, de amúgy később is, ha jól tudom, elérhető lesz, kihoztak ilyen gyönyörű szép póló mintákat. Ez ilyen gyugárkönyvés, és egyébként nagyon cuki, mert hogy az van itt a nyomtatott címkén, hogy 100% biopamut, nyomokban gyugárkönyvét tartalmaz. Szóval igen, nagyon gyönyörű. A másik dizájn az meg ez, ami pedig nyomokban Nemo kapitányt tartalmaz. És nagyon gyönyörűek voltak ezek a póló minták, és úgy döntöttünk, hogy szeretnénk ilyet, és 8000 forint fölött kitűzők jártak ajándékba,
azt most nem szedjük elő, hogy megmutassuk. Vagy pedig könnyelzők. Mert pedig könnyelzők. Ami azért volt nagyon izgalmas, mert hogy zsánerenként egy-egy bingo volt igen. rajta, és akkor még, mivel most a Légszomjot olvassuk, ami ugye egy horror novellás kötet, gyorsan végignéztem, hogy mi olyan bingo pontok vannak, amit mi tudunk pipálni. Igen. Szóval 8000 forint fölött járt ilyen oi, és a kipul együtt nem volt 8000 forint, úgyhogy velük kellett egy könyvet, hogy járjon az oi. De tök jó, mert ugye ott 20% volt, a pólókból is lejött a 20%, úgyhogy én örülök, hogy ezeket megvettük, és azt hadd hangsúlyozom ki, meg tudom egy kicsit a póló szélét, hogy mennyire fantasztikus, mármint szomorú, de egyben nagyon bedez dolog, hogy ezt megmerték lépni, hogy ezeket nem hagyják le. Hogy igen, van rajta egy óriás polip az olvasó ember fölött, ami egy Nemo hajóját markolja, de közben van itt egy műanyagszatyor, meg egy cseppal az kisúszik a vízben, kettő. És hogy ez szerintem egy nagyon bedez dolog, hogy ezt így rárakták, hogy emlékeztetek rá, hogy igen, már így néz ki a tenger, műanyag zacskóból is már rajta több. Szóval már így néz ki a tenger, hogy nem csak a halak úszkálnak benne, hát szerencsére halak még úszkálnak benne, meg mindenféle lények, hanem sajnos mindenféle szemét is. A dzsungelesen nincs ilyen. Azon csak egy könyvből pattannak ki a fa, meg a szépséges állatok. Ja, igen, úgyhogy, és még egy valamit szeretnék megmutatni, mert még nem volt gymbagem, és úgy gondoltam, hogy nekem kéne egy gymbag már, és volt ilyen tök jó Margó Fesztivál, és ez ugyan a nyári Margó Fesztiválnak a dizájnja, de nagyon tetszett, vannak rajta olvasó emberek, és úgyhogy ez tök jó, úgyhogy lettem egy gymbaget. Hát idén is nagyon nagy élmény volt számunkra, és nagyon jó élmény volt számunkra a Margó Fesztivál, és reméljük, hogy jövőre most már kihagyások nélkül jövőre is megtartják majd, sőt, hát ez ugye több is szokott lenni egyébben, amúgy. Úgyhogy már nagyon várjuk azt, hogy megint lássanak majd ilyen rendezvények. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!